Kedves nézőink, köszöntöm Önöket! Ez ismét a Kifutón túl, ahol ismét izgalmas témákkal készültünk Önöknek. Elsőként láthatják majd, hogy honnan szerzik be az orrszarvúak, az elefántok és a zsiráfok legfrissebb és legkedvencebb táplálékát, a lombokat. Ezt követően ismét a gyepmesteri telepre látogatunk, ahol egy nagyon fontos témáról lesz szó, hiszen megjelentek a kutyáscsalók. Láthatják itt mögöttem ezeket az eldobott poharakat, azt is láthatják majd, hogy mi ennek a szerepe, hogyan keresnek pénzt a majmok, és hogyan kapcsolódik a Maci kávé a győri állatkerthez. Tartsanak velünk! Komótosan lépdeltek kifutójukban a zsiráfok, reggeli rutinjuk része, hogy gondozójuk erre a felhúzható csigára teszi fel számukra a kedvenc eledelüket, a lombot. Ez például akác gajból van, ez juhar, aztán van itt valahol még tölgy is. Igazából a tölgy az, amit Magyarországon legjobban szeretnek, de a zsiráf szerencsére megeszi az akácot, és ugye az akácból nagyon sok van, és az akác meg a juhar, tehát ez a kettő faj, ez sarjúról is jön, úgyhogy ezt gyakorlatilag állandóan lehet aratni. Egy külön fedett tárolóban rakják el télire a rost-dús táplálékot, amit kötegelve tesznek el a növényevőknek. Nyáron, vegetációs időben, tehát amikor a fákon a levél nő, és még tele van folyadékkal, tehát megy a nedváramlás a fában, akkor gyűjtjük a lombot a zsiráfok és az orrszarvúk számára. Mert mind a két faj igazából bokor és faevő, tehát lombot eszik, tehát nagyon keveset legelnek a talajról, leginkább a fáról, illetve a bokrokra eszik rá a levelet. Az orrszarvú az gyakorlatilag gajjal együtt, vékonyabb gajakkal együtt eszi meg a lombot, a zsiráf pedig a hosszú nyelvével lehúzza a levelet a lombról. Ugye a zsiráf van abban az előnyben, hogy az, amit a zsiráf elér, az semmi más állat nem éri el, úgyhogy ez óriási lehetőség és előny a számára, és gyakorlatilag az evolúció folyamán ő azért fejlődött így, ilyen magasra, 3,5-4-5 méter magasról eszi meg a lombot, az semmilyen más állat nem éri el. Az elefántok még elérik, de az elefántok teljesen más technikával esznek, ők elég rombolóan, pazarlóan esznek, de a zsiráf az gyakorlatilag csak a levelet húzza le a gajról, és ezért gyűjtjük mi is a gajat össze vegetációs időben, és tároljuk itt be, mert ez szárazan megmarad a levél a gajon, és akkor a zsiráf ugyanúgy télen is tud lombot enni. Különböző fajokat gyűjtünk itt nálunk, de van bent akác is, ugye akácot igazából Afrikában az akácia lombját eszi, és itt nálunk is van akác, de megeszik a juhart is. Gyakorlatilag elég sok fajt megesznek nálunk is. Sokan gondolhatják, hogy honnét van ennyi fája évről évre az állatkertnek, de szerencsére a természet ezt is megoldja számukra. Ezek a fajok úgymond sarjúról nőnek, tehát ha levágjuk a gajat, akkor jövőre újra kinő. Pont ez a juhar, a kőr is, meg az akác, az szerencsére sarjúról is nő, úgyhogy szinte évente ugyanazon a helyen ugyanúgy lehet vágni újra. Gyakorlatilag a zsiráf is, amikor lehúzza, természetes körülmények között lehúzza a levelet a gajról, akkor az újra ugyanúgy tud sarjadni, újra kinő az a levél, és gyakorlatilag majdnem ugyanazon a helyen később ugyanúgy tud legelni. A zsiráfoknak pedig nagyon fontos a lombok majszolása. Ez gyakorlatilag ugyanaz, mint hogyha a szénát levágjuk, ugye a füvet levágjuk, beszárítjuk és összegyűjtjük. Ez ugyanaz a technika, csak ez a lombbal, a gajjal csináljuk meg, a bokrok és a fák gajjaival csináljuk meg. Gyakorlatilag a vitamin ugyanúgy benne marad, nedvesség párolog el belőle, az szárad ki, de minden egyéb beltartalom az benne marad, és ugye kell a rost is, a zsiráfnak és az orrszarvúnak, meg az elefántnak is az emésztéséhez kell az a rost mennyiség és az a rost minőség, ami a galjakban és a fákban van. Úgyhogy ezért is van szükségük, az emésztéshez szükség van erre az erősebb rostra. Tehát nem jó nekik csak a fű és mondjuk a lucernának a beltartalma, kell nekik ez az erősebb rost az emésztésükhöz.
A zsiráfok a nedves lombokból szezonban 20 kg-ot esznek meg, ami ha kiszárad 10-15 kg-osnak felel meg. Emellett pedig kapnak szénát, ami szintén fontos az emésztőrendszerük működéséhez. Ugye a zsiráfoknál van egy ilyen csigával felhúzható magas etető, hogy ne kelljen neki lehajolnia, és ezzel próbáljuk modellezni azt a körülményt, ami a természetben van, hogy ugyanúgy magasról eszik meg, és húzzák le a levelét, tehát ezt próbáljuk modellezni, és az a mennyiség, próbáltunk már nekik többet is adni, de igazából nem eszik meg. Gyakorlatilag ez az a mennyiség, amit szívesen megesznek, és ez biztosan elfogy. Gondozójuk szerint a zsiráfok csipegetősen esznek, nem állnak le egy helyen, mint más növényevő társaik, hiszen a vadonban például többféle lombot is megkóstolnak, lehúzzák róluk a leveleket. Az orrszarvuknál egy ilyen kévét mondjuk, ami egy ilyen, ugye ami így össze van kötve, ezt elosztjuk 3 felé, mert az orrszarvú megeszi a galjakat is, egy részét, tehát ő azért nem csak a levelet eszi meg, hanem a gajat is, úgyhogy neki is, de ők is kapnak még mellé lucernaszénát is, meg rétiszénát, meg tápot. Az elefántok, ők teljesen más, ők nem ezt kapják, ő nekik hetente 2-szer hozzák az erdőből a gajat, mert ők magát a gajat eszik meg, tehát ők sokszor a levelet le is húzzák és eldobják. Ez fajtól függően, fafajtól, bokortól függően fogyasztják, de a gajat az zömmel megeszik. Tehát magát a karvastagságú ágat is megeszi az elefánt, míg a zsiráf meg az orrszarvú csak ezeket a ilyen kis súlyvastagságú gajakat és a levelet eszik meg. Szomorú szemek, gazdára váró kutyusok, akik a gyepmesteri telepre kerülnek, róluk egy poszt készül a közösségi oldalakra, ahol 2 hétig van lehetősége a gazdinak, hogy jelentkezzen. Ha nem jön lesz senki, akkor örökbefogadhatóvá válnak. Sok happy end-el végződő történetről is be tudnak számolni a gyepin, de sajnos az állatok iránti szeretetet a csalók is kihasználják. A közelmúltban történt, hogy egy hölgy kutyusa elszökött otthonról. Természetesen a hölgy össze-vissza kereste a kutyáját, és a közösségi médiában is megjelentette, hogy aki tud róla valamit, az jelentkezzen, a telefonszámát is megadta. Ezen nem sokára jelentkezett egy férfi, aki azt mondta, hogy nála van a kutyus, és a kutyus eddigi tartására, illetve a visszaszállítására 60 000 forintot szeretne kérni. A hölgy átutalta az összeget, majd kis idő múlva újra telefonált a férfi, hogy most pedig az orvosi ellátásra szeretne pénzt kérni. Ekkor már gyanús lett a hölgynek, hogy valami nem stimmel, és ezt már nem adta meg, hanem feljelentést tett a rendőrségen csalás miatt. Időközben a kutyus szerencsésen előkerült, hazament a gazdájához, és a győri rendőrkapitányság pedig csalásvétsége miatt folytat eljárást az ügyben. Szeretnénk felhívni a kisállattartók figyelmét, hogy amennyiben ilyen történne velük, tudjuk, hogy mindenki aggódik és izgul a kisállatáért, próbáljon meg valamilyen információt beszerezni a telefonálótól, biztosan tudja, hogy az ő állatának milyen különleges jegyei vannak, arra esetleg rákérdezni, vagy ő menjen el a kisállatért, semmiképpen ne utaljon át pénzt idegennek, hanem próbáljon meg fényképet, vagy valamit beszerezni, hogy biztos legyen benne, hogy az ő állatáról van szó. És mindenkit kérünk arra, hogy legyen körültekintő. Fontos, hogy óvatosak legyenek az állatbarátok, hiszen előre senkinek nem kell fizetni. Ilyenkor hát a helyes eljárás az, hogy mi azonnal elmegyünk a megbeszélt helyre, megkérdezzük, hogy hol van a kutya, majd mi azonnal érte megyünk, és ha szükséges, akkor elláthatjuk állatorvossal, és akkor így nem lehet beleesni ebbe a csapdába. Ez, hogyha valaki előre pénzt kér a segítségért, már eleve gyanús kell, hogy legyen, mert az állatvédők az egy külön furi népség, akik ezt teljesen önzetlenül teszik, sokszor a saját pénzüket beleáldozva, tehát nem nagyon hallottam még ilyen esetet, hogy bárki is pénzt kért volna előre a gazditól. Persze fent vannak, hogy jutalmat adnak a megtalálónak, de hát ez már csak akkor, amikor ténylegesen hazajuttatták az állatot, és ilyenkor is a legtöbb ember nem szokta ezt elfogadni, mert az állat jólétét tartja szem előtt, és annak örül, hogy visszakerülhetett ez a bizonyos elveszett állat a gazdiához. Visszaélések pedig a gyepin is előfordulnak. Vannak sajnos rossz tapasztalataink azzal kapcsolatban, hogy az emberek szoktak füllentgetni
ilyen ügyben, ugyanis a gyepmesteri telepen, hogyha bekerül egy kutyus, és van benne chip, vagy nincs benne chip, de valaki tudja bizonyítani oltási könyvvel, esetleg telefonján lévő fényképpel, hogy ez tényleg az ő kutyája, akkor visszaadjuk a jogos tulajdonának, de van egy kiváltási díj, ugye el kellett menni érte az utcára, össze kellett szedni, behoztuk, tartottuk esetleg 1-2 napig, és ezt a kiváltási díjat akarják legtöbb esetben ezek a füllentő emberek megúszni azzal, hogy hát nem az enyém a kutya, csak a szomszédomé, de szegény, valami elesett idős ember, és majd én visszajuttatom neki, de hát én nem tudom kifizetni. Szóval ilyen fajta füllentésekkel már találkoztunk többször, de olyannal, hogy valaki más kutyáját akarná leadni gyepmesteri telepre, olyannal nem. Kisebb fennforgás van a gyepmesteri telepen, ugyanis javában zajlik a felújítás, nem csak a belső terek tudnak megszépülni, hanem a külső tér is bővül, újabb kenelek érkeznek. Nagyon jó ütemben halad az építkezés, nagyon örülök a fejleményeknek minden alkalommal, amikor jövök és látom, hogy haladnak a dolgok előre, jó úton. 12 kennellel fog bővülni, jó minőségű, betonajzatú, könnyen takarítható kennellel fog bővülni a gyepmesteri telep. Ahogy lehet látni, a mobil kennelek, amik eddig a helyi bővítést szolgálták, azok bekerültek ide középre, ezek is itt maradnak a végén. Már lelki szemeimmel látom a szép új műtőt is bent az épületben, ahol majd az operációkat fogjuk, az ivartalanítási műtéteket fogjuk végezni a kutyusokon. Helyhiány miatt eddig sem történt elaltatás, csak nagyon sokszor kerülünk stresszes helyzetbe, amikor egyáltalán nincsen férőhelyünk, és kívülről megjön a presszió, esetleg egy rendőri intézkedés, valami olyan községben, amivel szerződésben vagyunk, és el kell háztól szállítani kutyákat, és olyankor elég fő a kollégáim feje, hogy melyik kutyákat lehet összetenni egy kennelbe, hogy aztán az érkező újaknak legyen szabad helye, így azért elég jó lesz a befogadó kapacitásunk, és nagyon remélem, hogy nem leszünk mindig teltházasak ezután. Lucyt már ismerhetik rendszeres nézőink, hiszen a gyepmesteri telepre kerülésétől kezdve nyomon követhettük életútját. Így nézett ki, amikor bekerült, aztán láthattuk, hogyan tréningezik, hogyan vizsgálják, hogyan ivartalanították, ez pedig már fotó arról, hogy otthonra talált. A múlt héten került ideiglenes befogadó gazdához, de már lakásban lakik, többi kutya társaságában. A Soproni Állat- és Természetvédők Egyesületének egyik oszlopos tagja vitte el a kutyust, és hát nagyon boldogak vagyunk. Az előző riportban a Giardia tesztelése volt éppen, az negatív lett, és még volt egy kis kanyar a történetben, mert miután már negatív volt a kutya, ki volt tűzve, hogy melyik nap szállítják, akkor előző nap ott Sopron környékén találtak egy bull-típusú keverék kutyát szintén, amit ugyanez a hölgy vitt haza, és ezért egy kicsit tolódott, még egy pár napot tolódott, de ez az újonnan beérkezett kutya sem akadályozta aztán meg a hölgyet, hogy elvigye tőlünk a Lucyt, úgyhogy már megérkeztek otthonról a fűtött, kényelmes lakásból a róla készült képek. A gyepin mindig jönnek-mennek a kutyusok, főleg akkor, amikor beindul a tűzijátékozós időszak. 2025-ben azonban sokat javult a tendencia. Azt gondoltam, hogy még esetleg megemlíteném, hogy a tűzijátékos kutyadömping az elmaradt idén, tehát azért mindig van egy kis reménysugár, van foganatja annak a sok beszédnek, ami elhangzik. Az előző évek tapasztalatai, hogy a január 1-e, 2-a, 3-án a kollégáim sokkal több kutyát fogtak be az utcáról, ilyen idén már nem történt, és ugye az internetes felületekről értesültünk, hogy azért voltak ilyen események, de a helyi állatvédő szervezetek nagyon szépen lemenedzselték ezeket, meg is tudták fogni, és haza is tudták juttatni, legtöbbjük csippes volt ezeket a kutyusokat, úgyhogy ide a telepre már nem került be ilyen módon tűzijáték áldozat.
Jégtöréssel kezdték a napot a gondozók a csimpánzok külső kifutójában. Az éjszakai mínuszok miatt ugyanis befagy a tavuk, ez pedig nem csak szökés, de balesetveszélyes is. A terep előkészítése után pedig jöhetett a valódi munka. Zöldségeket rejtettek el különböző ruhadarabokban a gondozók, amit a kifutóba raktak. Ezt követően pedig mindenki kedvenc reggeli italát, a kávét is elkészítették számukra, persze csak is a gyerekeknek szóló verzióban. A csimpánzoknál jól látható mindig, hogy sokkal nagyobb kötődés van a gondozók és az állatok között, és ezért a környezetgazdagítás sem egy ilyen szokványos feltétlenül. Vannak olyan alkalmak, ezek rendszeresen vannak, random, amikor éppen a gondozónak is, a majmoknak is olyan kedve van, hogy ruhákat raknak ki nekik a kifutóba, a reggeliüket is mindig a kifutóba kapják, de hogy mindig valami csavar kerüljön bele. Most éppen volt egy ilyen pluszprogram, hogy maci kávét ittak a győri csimpánzok, ez náluk egy ilyen rendszeres program. A reggeli tréning után is szoktak, vagy este is szoktak néha egy üvegbe kapni, most a kifutóra kapták ilyen poharakba, és egy ilyen reggeli kávézással indulhat, így nekik is adnak. De miért is isznak a csimpánzok maci kávét? Ez egy szerencsés találkozás volt egy együttműködéssel, egy tradicionális magyar gyártóval, aki ezt a maci kávét gyártja, és hát kipróbáltuk, mivel ebben semmi olyan anyag nincsen, ami káros lenne az állatoknak, hogy melyek azok az állatok, akik ezt fogyaszthatják, és a csimpánzok rögtön az elején már rákattantak teljesen, és azóta náluk ez egy ilyen visszatérő dolog. A maci kávé egy úgynevezett gabona kávé. Sem koffein, sem cukor nincs benne, így abszolút nem ártalmas a majmoknak. Ráadásul a kulacsok és ezek a papírpoharak, ahogy a ruhák is, szuperjátékszerek az egésznapos kikapcsolódáshoz. Ilyenkor a ház is, meg a kifutó is úgy néz ki, mintha egy ilyen gyerekszobába csöppentünk volna a rendrakás előtt, mert hogy itt is láttuk, hogy először szétrámolták, a rutinosabbak végigjártak először a kifutót, hogy miben találnak valami izgalmasabb reggelire valót, és utána elkezdték begyűjteni őket, ilyenkor ezt behordják a házba, még ilyenkor, amikor hidegebb van, nyáron meg kijátszanak vele egész nap, utána visszajönnek még egy ilyen körre, és a szíjácsot is, meg minden egyéb ruhát is, amit ma kaptak így pluszba, azokat így összegyűjtögetik, és ezzel így egész nap el lesznek. Ezeket többször szoktuk használni, ez nem csak az állatnak, hanem a gondozójának is egy külön program, mert hogy mindenki ilyen nagy élvezettel, ez egy ilyen játszóház, akár a kollégáknak is, vagy akár a csimpánzoknak is, hogy készülhetnek valami olyannal, ami nem mindennapos, nyilván heti szinten van ilyen azért, de nem mindennapos, ez mindenkinek egy ilyen plusz vidámságot hoz a napjába. Előfordul néha, amikor akár benne a házba elkezdenek szerelni az arra éppen, vagy abba éppen jártassabb csimpánzok, vagy akár a reggelt majd ilyen jégtöréssel kezdtük, ilyenkor a hideg időben még itt a csimpánzoknál a tónak a jegét föl kell törni, hogy balesetveszélyt elkerüljük, meg ne itt találkozunk a csimpánzokkal a látogatótérbe egy óra múlva, és ezt is például egy olyan csővel végeztük, amit annak idején a csimpánzház másik felébe szereltek be a kollégák, de aztán nem annyira volt hosszú életű, mert Póla kiszedte, és azóta, ahogy a csimpánzok is rafináltak, meg megoldják a különböző helyzeteket, így a gondozók is, a jégtörő lett ebből az eszközből. A játékra felajánlott ruhadarabokat, azok zsebeit mindig körültekintően átnézik a gondozók, egyszer azonban hiába kutattak át mindent. Póla a csimpánz 3000 forintot talált a zsebekben. A pénzt már nem lehetett megmenteni, de Póla legalább keresett vele. Nagyon ügyesen bánt ezzel is, ahogy más tárgyakkal. Mivel eszközhasználó állatok, ők minden ilyet, amit találnak vagy kapnak, régebben volt olyan, gondozónak elvette a telefonját, és akkor azzal voltak ilyen játszadozások, erre vannak tréningezve ugyanúgy, mint az elefántok is a bot visszahozással, hogy itt is, hogyha valami bekerül a kifutóba, vagy akár a házba, akkor azt valahogyan a gondozó vissza tudja szerezni, és akkor elindul egy ilyen cserekereskedelem, hogy valamit nyilván kell cserébe adni, és hogyha éppen olyan hangulatba találja a csimpánzt, akkor ez meg is történik.
Kedves nézőink, ennyi volt már a Kifutón túl, köszönjük figyelmüket. Azért látogassanak el az Instagram, Facebook és TikTok oldalunkra, valamint nézzék meg a YouTube csatornánkat is. Én további kellemes televíziózást kívánok Önöknek itt a Győr Pluszon, viszontlátásra!